Geci, megcsípnek, szívbasznak. A nagyját, ne az aprót, azt a szúrós geci. Kumaton álltál. Elfotózunk itt, mert vizitíros kérek. Valenti, megy már szörnyét. Viki bácsi. Oldjuk meg valamit. Azt ott mondtam el, hogy... Jó, a kósa elfáradt. Annyira sok darázs van. Még engem is lecsap a vadállatja. Húsz, amíg kiírtod azt, hogy bemegyünk. Megiszunk egy kis üdítőt. Segíts akkor. Tárus sült krumplit nem lehet sütni. De hozzatok krumplit. Hozza? Adja már faraszkölöt! Az kávé az. Otthon kapod el, hogy gyamálj gyorsan. Igazából ennek a használata nem így működik. Az igazi használata az így van. Kulcsolás nincs kacája. Milyen van az iskolának, ugyan?